Oké, Kristóf, így van. Nos, kacsamama, ez... Várjunk, miért van orr berajzolva? Nem vagyok nyuszi. Hogy tudtam, jól nézek így. Orr. Nos, Kristóf, te az egyike vagy az orrtalan karaktereknek. Látod, sok karakternek nincs óra, mert elfelejtenek rajzolni. Egy orrtalan karakter így szokott szagolni. Ez egy olyan kicsi testrészt, hogy sokan elfelejtik. Még a smiley-knak sincs orruk. Érdekes. Talán egy séta segít elfelejteni az orr dolgot.